Ez talán az önkagylója, uram? Nem, Ez? nem, Na és ez? nem, az sem. Nem? Megtaláljuk. A célzord, ez nem gond, na de az már komoly baj, ha a térképemmel együtt fújdogál. S már elmúlt az arcomról minden kis kacaj, mert azt láttam, hogy bátran vízre száll. Hát hogy lesz így kincses, ha térképem nincsen? A kókuszát, a kókuszát, a túrát másik napra tesszük át. Tolja, Csárki! A kókuszát, ha nincsen kincsem, nincs boldogság. A kókuszát, a túrát egy másik napra tesszük át.